Sziasztok! Ha spórolni szeretnétek a weboldal tárhelyen, de mégis működőképes oldalra van szükségetek, akkor nézzétek meg ezeket az ingyenes tárhelyszolgáltatókat 2025-ben. Először is az Infinity Free korlátlan tárhelyet és sávszélességet kínál, ami tökéletes nagyobb projektekhez. De vigyázzatok, az ügyfélszolgálat lassú lehet. Következőként a Nuller Webhost felhasználóbarát és reklámmentes, de csak 1 GB tárhelyet kaptok. Ideális kisebb oldalakhoz. Fejlesztőknek a GitHub Pages a legjobb választás statikus weboldalakhoz. Korlátlan tárhely és nincsenek reklámok, de nem alkalmas dinamikus tartalomhoz. Magyar támogatást keresel. A Dotról elegendő tárhelyet és SSL tanúsítványokat biztosít. A tárhely.eu stabil, reklámmentes élményt kínál korlátlan sávszélességgel. Kiváló kisvállalkozások számára. Végül pedig a Webonic kezdőbarát, ingyenes weboldal készítővel. Azonban a tárhely korlátozott. Ne feledjétek, bár az ingyenes tárhely nagyszerű a kezdéshez, a hosszú távú siker érdekében érdemes fizetős csomagra váltani a hostpapi.hu weboldalon, iratkozzatok fel további tippekért.